ünnep megjelentek a 13. Különösen Fogadások Versmondó Fesztiválján. Nagyon örülünk, hogy végre 2 év után sikerült megint ilyen formában megrendezni, mert az elmúlt 2 évben csak online formában tudtuk, hogy a diáriumot küldtek, vagy gyerekek is ezt történik a mondatunkra. Úgyhogy nagyon örülünk, hogy ilyen szép szárban vannak gyerekek és kísérő szülők is. És akkor én nagyon köszöntöm ezeket a bátor kis óvisokat, akik itt lesznek, itt vannak, és kiállnak ide, amit tokolnak, és elmondják azt a verset, amit választottak, és amit szeretnek. Köszöntöm a szülőket, nagyszülőket, hozzátartozókat, és az óvónéniket, akik szintjéknek vannak, és amik nagy segítségükben voltak ezeknek a csúcsvégeknek a felkészülésben. Április 11-én ünnepeljük a költészek napját. Akkor ünnepik országszerte a verseket, a versmondást. Hát mi egy picit most késtünk ezzel, de tulajdonképpen ez a mai délután lesz ez, amikor itt a verseket és a versmondókat is ünnepeljük egy picit. És én nagyon-nagyon bízom benne, hogy nem izgulj. Fölteszi a kezét, aki izgulj. Jó? Nézzétek csak, kiraktuk oda azt a tündérünket, aki a gyerekkönyvtárnak a tündére, ő Pirónak hívjuk, és ő majd a kis varázspárcálával segít nektek, hogy ne izguljatok, és nagyon-nagyon ügyesen tegyetek a mai napot. Szeretettel köszöntöm körünkben Kovács Gábor Bolya nénit, megbízott óvodavezető asszony, aki majd izgatottan hallgatja azokat a verseket, amiket elmondtok, és a végén majd egy kicsit értékeli ezt a mai délután. És akkor ott hogyan is fog lezajlani ez a mai délután, én akkor átadom a szót Betinének, a gyerekkönyvtárosnak, és ő elmondja a tudnivalókat. Hát én már kicsit azért a fejekre mondani jogokkal, én szeretettel köszöntök mindenkit. Már többen kérdeztétek, hogy hogy fog az arany ez. Hát mi a szerencsére tisztük, hogy milyen sorrendre fogtok következni. Mindenki majd idejön, húz egy kis kártyát, ami valamilyen állat lesz, oké? Megbeszéljük, hogy mindenki felismerte-e azt az állatot, amit kapott, és akkor majd mi ezek alapján hívunk benneteket. Hogyha azt mondod, hogy a kismajom következik, akkor majd feláll az, akinél a kismajom kártya van. Megkérem a versmondókat, hogy jöjjön ki, és a postaláda mostanába. Nem tudom, hogy mostanába miért üres a postaláda. Megy az ember oskolába, belekukkan, belenéz, se képeslap, se levél. Postás bácsi, mondd a drága, hol csatangol mostanába? Új ficsúrok, asszonkák, nekem kérem, azt mondták, mostanába más a módi, nem divat már futni, lotni. Én hallgattam a intelmesre, felköltöztem az internetre.
untam itt már lódni, futni, meg hát aztán tetszik tudni. Délutánra általában átkozott fájt a lábam, mert azelőtt minden háznál személyesen kint elmettem. Mostanában moccannom se kül, hogy itt lakok az internetben. Azóta a levelek nem hevenek kupaszba. Levél helyett üzenek, bélyek helyett kukac van. Lábom nem fáj, még ha fáj is, létezésem virtuális. A nevem is más lett, rám a régi név már nem illet, nem hívnak már Gálnak, Pálnak, hanem hívnak Emilnek. Emil bácsi, tiszteletem, jött Emma 10 levelem, jött Varó úr 12, nem is 10-12-en. Ida, babacun démon, e szívnek mi olvadékon, sokat jelent ez a pászó, így a büdös pizsomásó. Itt a bús piros vödör, itt kiszomjú fájdalom gyötör, itt híres pacacár, itt nagy zsiráfmadár. Itt kék szemű dalját luklóf, mind a két füle mazulás kuklóf. Itt szösznéne, igen ez ő, itt a deviza levelező. Itt Csáli és a Edenes, eddig e-mail, másik SMS. Elefánt úr, a többi állat, ennek én ítom magának, mert múltkor a címzés, kérem, rossz volt 10-ből 8 remélem, elgépelte tiszta hosszak, azt a 8-at visszahoztam. Móra Ferenc a csókai csóka. Csókai csókának mi jutott eszébe, föl szeretett volna öltözni fehérbe. Unta szegély jámbor, hogy ő télen-nyáron örökkön-örökké feketébe járjon. Ahogy itt tűnődik, ághegyen a csóka, arra ballag éppen csalavér a róka. Attól kér tanácsot, mit kellene tenni, hófehér galambá, hogy kellene lenni. Nincs se annál könnyebb, neveti a róka, fürödj meg a hóban, te fekete csóka. Olyan fehér galamb lesz rögtön belőled, hogy még magam sem tudom, mit higgyek felőlem. Nagy eszű rókának szót fogad a csóka, nagy vígan leugrik az ágról a hóba. Az orra hegyesen látszik ki belőle, kérdés a rókát, mit hisz most felőle? Azt hiszem, galamb vagy, csípte meg a róka, és csapod nagy ozonnát belőle a hóba. Róka csípte csóka csípte róka, így lett fehér galamb, a csókai csóka. Móra Ferenc a csókai csóka. Csókai csókának mi jutott eszébe? Föl szeretett volna öltözni fehérbe. Unta szegély jámbor, hogy ő télen-nyáron örökkön-örökén feketébe járjon. Ahogy így tűnődik, ághegyen a csóka, arra ballag éppen csalavér a róka. Attól kért tanácsot, mit kellene tenni, hófehér galambá, hogy kellene lenni. Nincsen annál könnyebb, neveti a róka, fürödj meg a hóban, te fekete csóka. Olyan fehér galamb lesz rögtön belőled, hogy magam sem tudom, mit higgyek felőled. Nagy eszű rókának szót fogad a csóka, nagy víga leugrik az ágról a hóba.
Az orra hegyesen látszik ki belőle, kérdés a rókát, mit hisz most felőle? Azt hiszem, galamb vagy, sípte meg a róka, és csapott nagy ozsonát belőle a hóba. Róka csípte csóka, csóka csípte róka, így lett fehér galamb a csókai csóka. Petőfi Sándor, anyám tyúkja. Ej, mi a kő, tyúkanyó, kend a szobában lakik itt bent. Lám csak, jó az Isten, jó tárgy. Hogy fölvitte a kend dolgát? Így szaladgál föl is alá, még a ládára is fölszáll. Eszébe jut, kotkodálkor, s nem verik ki a szobából. Dehogy verik, mint a galambot etetik. Válogat a kendelmagban, a kis király sem él jobban. Ezért aztán, tyúkanyó, hát jól megbecsülje kend magát, iparkodjék, ne legyen ám tojás szűkében az anyám. Morzsa kutyánk, hegyezd füled, hadd beszélek mostan veled. Régi cseléd vagy a háznál, mindig emberül szolgáltál. Ezután is jó légy, morzsa, kedvet ne kapja a tyúk húsra. Élj a tyúkkal barátságba, anyám egyetlen jó szága. Érvári Andra, holnap sororó. Január, havacsár. Soprogeti, február. Márciusban hús eszó, hontozik a dombtető. Virágárus, április, tulipánja mindig friss. Májusban a kert alatt simuknak a madarak. Júniusban itt a nyár, égbe roppen száz bogár. Nújusban napsütötte, rétek mének tűnnökölve. Augustus csúze forró, kinyílik a napra forgó. Szeptemberben néz oda, kezdődik a boda. Október forró folytos, novemberben kén is hústos. Szeptemberben hópihék, szának virgam szerte szét. Mikor ásim a szánon, közelek a karáson. Itt a vége fűszevére, tent el maga jó évre. László Szilvia, tavaszváró ének. Tavasszal a virágok egymás után nyílnak, hóvirág és ibolya, kirándulni hívnak, rügyet bontanak a fák, kivirul most minden, tavaszi szél könnyedén, ágról ágra libben, kisfiúk és kislányok kacagva szaladnak, örülnek a virágnak, örülnek tavasznak. Vörös Sándor, déli felhők. Dombtövén hol nyúl szalad, s lyuk a társa róka. Nyári fényben, napsütésben, felhűt leskatóka. Zöld fű száll az ajka közt, tenyerén az álla. A vándorló felhő népet álmosan csodálja. Elől úszik Mók király, két tágú az orra, feje fölött koronája, mind a habos torta. Fut mögötte a bolond, szélesen nevetve, nagy púpjából szürke kígyó nyúlik az egekbe. Törött kordén utazik, egy koppasztott kánya, saját tépve bogyóvére, a király leánya. És utánok cifraház, gördül sok keréken, benn a cirkusz hercegnője öltözködik éppen. Száz ruháját ékszerét odaadná szépen, ha egy hétig futkoshatna, lenne a nyári réten.
mondta Pataki Edit, iskolába menni jó. Halihó, halihó, iskolába menni jó. Táskámban már mindenben, összes könyvem, füzetem. Korong, gyurma, hurka, pálca, színes radír, toll, ceruza. Kréta, ecset, vonalzó, sok kincsen van, csuda jó. Tavasszal az óvodában, daduskámtól elbúcsúztam, de hogy vártam szeptemberre, mégis eljött ma reggelre. Szívesebben napdáznék, még bújócskáznék. Tegnap még a játszótélen szaladgáltam, nevetgéltem, ma meg megyek iskolába, rajtam van a hátitáska. Betűk, számok gazdagsága, engem csábít hódításra. Most itt bátran bemegyek, rám vár ez a sok gyerek. Hamarosan játszótársak leszünk, aztán meg barátok. Én már iskolás vagyok. Nagy Bandó András, mesét kérek, kérem, várom, követem, jöjjön le apukám velem. Legózzunk vagy lovat vessünk, olvasgassunk, beszélgessünk. Azt is kérem, követem, jöjjön le anyukám velem. Kérdezgetném erről, arról, napsütésről, hóvárról. Meguntam az összes tévét, játunk inkább mindenfélét, kockát, malmot, mint ők régen, focizzunk az utca végen. Mesét kérek itt az ágyban, ma este is arra vágytam. Könyvből szép a mese este, nem mobilon, SMS-be. Versennek a címe Mentovics Éva, az én titkom. Megsugok egy titkot halkan, el ne árult senkinek, kukkanj be majd egyszer hozzánk, hogyha nekem nem hiszed. Szárnyait és angyalhaját én láthatom, senki más. Nem lehet ő csak egy angyal, angyal bizony nem vitás. Este, mikor ágyba bújok, hozzám hajol, betakar. Mesét olvas kettőt, hármat, nem távozik egy hamar. Kakaót főz, mikor reggel felkelek az ágyamból. Az óvoda kapujában búcsúzóul átkarol. Aztán furgény tovább ebben, és hogy ne sejtse senki meg, angyalszárnyal láthatatlan, és ember módon elsiet. Aztán később, mikor otthon vagyunk, fényrezzin a nyomában, és újra csillan angyalhaja ott az esti homályban. Szerzó a tán, csilindrel a gyöngyviár, csilindrel a gyöngyviár, fehér a juhája, mert hívja a viárot a tavasz esti bája. Öltözik az oltron a lila juhája, civít a csatalin a szerfű és a májva. A vadjúz a jájút nevet, bolondosat látve, ha idró és fücser egyet, hely, mi lesz itt este? Táncja perdül a szorviát, ilyen lasszán a létbe. Őet ánod a tesztenyefát, én nem tudó szépen. A szellő víz megfüredít a viát jellatban, és alja ébjedő feljette, napszúrtaj az nyáva. Zeg Zoltán, a három nyúl. Egyszer régen, nagyon régen, zúgó erdő közepébe három nyulak összegyűltek, sejen fűre települtek. Ottan se ültek sokáig, talán csak egy fél óráig.
Amikor felkerekedtek, hogy már végre hazamennek, egy szarka felettük szállott, és így kiáltott. Mit csináltok, három nyulak? Úgy ültek ott, mint az urak. Úgy bizony, mint az urak, felelték a három nyulak. Ezután már urak leszünk, ebédre róka húst teszünk, nem fogjuk az időt lopni, most indulunk róka fogni. Csacsi szarka nem elhitte, repült is már a hírt vitte, és buta róka is elhitte. De hát hogy ne hitte volna, akármilyen ravasz róka, mert a szarka így kiáltott. Egy jegegye fölött szállok, mikor lenézek a földre, három nyulak ülnek körbe, összebújva tanácskoznak. Jaj, mekkora nyulak voltak, jaj, mekkora fejük, szájuk, a medve egér hozzájuk. Hát még miről beszélgettek, hogy eztán csak rókát esznek. No, hiszen egyéb se kellett, ennek a felese róka, szedte is lábát a róka, futott ki az erdő szélre, csak mielőbb odaérne. Hát, amint ott futott, szaladt, szembe vele farkas haladt. Szaladj te is, kamán farkas! Jaj, mit láttam, ide hallgass! Erdő közepén jártam, most is borsódzik a hátam. Sosem láttam ilyen szörnyet. Ottan ültek három szörnyek. Három nyúl volt, de akkora fél méter is volt egy foga. Hát még miről beszélgettek, hogy eztán csak farkas tesznek. No, hiszen egyéb se kellett. A farkas is futni kezdett. A rókával versenyt futott, majdnem az orrára bukott. Addig futott, míg szembe nem jött vele egy nagy medve. A medve így szólongatta. Hová szaladsz, farkaskoma? Medvekomám, ne is kérdjed. Szaladj, ha kedves az életed. Erdő közepén jártam. Jaj, mit láttam? Jaj, mit láttam? Három nyulak ottan ültek, éppen ebédre készültek. Akkora volt foguk, szájuk, kisegérke vagy hozzájuk. Hát még miről beszélgettek, hogy eztán csak medvét esznek. Egyébre se volt már kedve, szaladni kezdett a medve. Elől róka, hátul medve, közben a farkas lihegve. Így szaladtak erdőszélre, szomszéd erdő közepébe. Szaporán szedték a lábuk, szellő se érjen utáluk. Amíg futottak lihegve, egy vadász jött velük szembe, nézés őket nevetve. Együtt szalad róka, farkas, medve, hiszen csak ne nevessél, vigyázz, nehogy bajba essél, szaladj inkább te is erre, kiáltott rája a medve. Az erdőben három szörnyek, puska se öli meg őket, három nyulak, de akkora nem láttál még ilyen csodát. Szedte lábát a vadász is, eldobta a puskáját is. Ilyettében megfogadta, most az egyszer érje haza, csak ne falják fel a szörnyek, sose vadászik többet. Ez alatt a nyuszi házba, fűszálakból vetett ágyba, három nyuszi aludt szépen, összebújva békességbe. Fezekes Anna, a öreg néne őzikéje. Mátra alján falu szélén, lakik az én öreg néni. Meleg szívű dolgos teré, tőle tudom ezt a mesét. Őszkidácska setes uta, rátévedt az országútra. Megbotrott egy gidatvába, elterett a gidalába. Baraszosan sírt szegényke, arra barog öreg néne. Elbeveszi, megsajnálja, hazaviszi kis házába. Ápolgatja, dédelgeti, visszénával negeteti, vallásvízen negítatja, mintha volna édesanyja. Cili cica bolti kutya mellé bújik a cukorba. Tanultak ők embersége, nem pártják a kis vendége. Gyorsan gyógyult kidalába, elmehetne az őszbárba. Vidám táncot elrejtetne, de nincs hozzá való kedve. Barna szeme búszam alul, csinka távol hegykoszorú. Reggel bíbor napsuk alak, játszanak a felhők alatt. Esti szerrőködött kelge, domboknak kell küzengetnek. Válasa a jó gyenge a hajtás,
szemmel, jár a haza kidapaltás. Könyvbe lábad az ő szeme, hely nagyon is visszamenne. Csak az anyja új ne várna, csak a nénét ne sajnálna. Éjjel-nappal visszavágyik, a sején fű puha bázsik. Tarka mező száz virágja, ősztes vérkét hazavárja. Ahol mókus ugra-bugra, kopácsol a tarka harkány. Vígan szor a kakuk hangja, bábot cipel szorgon sangja. Várja patak, várja szerék. Kék-kék alján futó felhő, harmad gyöngyös alang virág, madárvácskák kékek virág. Öreg nénenek siratja, vissza te, hogy mégse tartja. Kikira kék hazájába, őzeldőben, ember hátba. Kapuig is elkíséri, visszatipeg öreg néni. És inteket, amik látja, él boldog úr, őzgidácska. Lassan lépde, csendben balla, kattan ajtól szörre napnak. Onnan lesi öreg néne, kis királya visszanéze. Haszontalan állatkája, egyre jobban szaparázza. Sajjas, mint a vírán, fenterem a morszak sziklán. De a tetőn hegkenince, megfordul egy púcsún tincsen. Ég álljon lét kicsi csari, és mint a szél eliramodik. Nyár elröppen, nevérságú, repeleg a mén pükkfáról. Hóporul már háza létre, egyedül él öreg néne. Újra kihaj fű, fa, virág, nem felejti a kicsikirá. Fordul a föld. Egyszer-kétszer zörgettek a kerítésen, kitekint az ablaklésen, kikopogtatva jön éljen. Holtra jogja be a falut, kitálja a kicsi kaput, ölelésre lendül kalja, kis kidácskanak az anyja, áldogára beleszti, szívadóban megismeri. Őzmarma lett a kis kida, az meg ott a kida fia. Eltört a másik lába, elhozta hát a kórházba, hogy szemével kérje-kérje, gyógyítsanak a regnéne. Gondolt babugyalája, ne szepekjen fiacskája, és kedelődtek ott utána, belevész az éjszakába. Kida lábát két kezébe, veszi rágyan a regnéne. Meg is gyógyul egy-kettőre, felpicak a tomtetőre, és mire tölgyön lehúr a mak, a kicsi bak hazabarak. Mátrai falu szélén kapuba ül öreg néne. Nincs egyedül, miért is volna, a fúha fa csak a dolga. Körülötte kirákőze, látogatni elejönne. Télen nyáron ébre-lébre, fejük hajtják az örébe. Falu népe is szereti, kedves szóval pecészketi. Öreg nénét és azóta így nevezik őzanyóka. Piros pipa, szegfű, sája virít háza ablakába. Nagy köcsökbe, kis csupalba, szivárvány szint száz csokolba. Egyiket Kápéter hossza, másikat Kovács csúcsa, harmadikat Horváth Erzsi, úttörő lesz valamennyi. Vadvilágnak talabája, ének szóta a zeng a háza, oly vidám a jeleknóta, neves sír is őzanyóka. Mátra alján falu széni, lakik az én öreg néni. Meleg szívű dolgos teré, mesevezi a hány szívét. Kidál a vásós kenyerke, kalász cipó apró népre. Egyszer te is légy vendége, itt a vége, fuss el vére. Balla piroska, tündértánc, mikor a tündérek hajnalban táncolnak, apró szárnyaink harmattól csillognak, mikor a tündérek reggel táncolnak, dallal ébresztik az alvó bimbókat. Mikor a tündérek délelőtt táncolnak, virágok szirmain szelíden ringanak. Mikor a tündérek délben táncolnak, falevelek közkacagva elbújnak. Mikor a tündérek délután táncolnak, hűsítő szellőnek titkokat suttognak. Mikor a tündérek este táncolnak, lenyugvó napnak minden jót kívánnak. És ha a tündérek éjszaka táncolnak, csillagos ég alatt őrzik az álmodat. Thank you.
Tebeceri László Básonyka. Reggel volt, épp reggeliztem. A cicámra nem figyeltem. Kicsi és pajkos még ők elme, bele is ült a zsebembe. Onnan néztem, mit csinálok, eszem, iszom, majd felállok. A fürdőbe besétálok, fogmosáshoz nekilátok. Fogmosáshoz semmi kedve nem is maradt a zsebembe. Fürgén ugrott, odébb szaladt, el is bújt az asztal alatt. Vörös Sándor a tündér, búpita-búpita táncol, körben az angyalok ülnek. Békahadak fuvaláznak, sáskahadak hegedülnek. Búpita-búpita játszik szányat igéz a malacra. Ráül, ígér neki csókot, röpteti és kikacagja. Búpita, búpita épít hajnali közfalvára. Termelyben sok a vendég, törpe király, fia, lánya. Búpita, búpita álmos, elpihen őszi levélen. Kicsiga őrzi az álmát, szunnyad az ág sűrűjében. Bakó László, a nyuszi álma. Elaludt a nyuszi, de szép volt az álma. Azt álmodta, ott jár Káposztaországba. Káposzta levélből épülnek ott falvak. A hegyek, völgyek is káposztából vannak. Vadász kutyáknak is káposzta a bőrük, és a nyuszi jó kedven lakmához belőlük. De a szegény tapsi álmából felébredt, kutyák ugatása verte fel a rétet. Utcu neki futott, remegett a lába, és a káposztát is komondolnak látta. Juhász Magda, tarka cica alszik, tarka cica alszik, kalimpál a lába, álmába egeret kerget, igyekszik utána. Az egér is alszik, aztán mondja éppen, hogy egy tarka cica alszik, aztán mondja éppen utána a réten. Belebújt egy lyukba, de a farkincája kívül maradt, és cica azonnal meglátta. Tarka cica ugrott, elkaptalak végre, de felébredt, nem is lett egy gyerpecsenyéje. Aranyosi Ervin, tavasztündér. Tavasz tündér, vártunk már rád, hova tűntél? Hova tűntél, merre jártál? Vajon kire, mire vártál? Ifjak, lányok nagyon vártak, párra eddig nem találtak. Hideg szívük nem gyúlt lángra, tél nehezült a világra. Tavasz tündér, de jó, hogy előkerültél. A szerelem veled éled, ezért vártunk nagyon téged. Fűfa virág szárba szökken, a körforgás visszazökken. Indul a tánc, szól az ének, járják ifjak, járják vének. Tavasz tündér, hosszú volt a tovatűnt tél. De jó most újra itt veled, te gyönyörű, szép kikelet. Kovács Barbara, majd megfagytam. Három sálat tekertem a nyakamra, pulóverből négyet vettem magamra. Négy pár kesztyűt a két kezemre, kettő sapkát a fejemre. Négy pár zoknit a két lábamra, erre jött a bundás csizma. Felvettem mindent, amit erre kaptam, aztán mire ideértem, mégis majd megfagytam. Thank you.
Zeg Zoltán, hova fúsz te kicsi ősz? Hova fúsz te kicsi ősz? Oda, ahol várnak, ahol sárga falevél, búcsú tint anyának. És az hol van, merre van? Hát az éppen arra, ahol most lép rá az ősz, az első avar. S ha odaérsz, ott maradsz? Őszi őzikének, leszel társa rózsaszín fűnek, falevélnek? Dehogy leszek, szaladok onnan is tovább is. Vár érem a január, vár a február is. Vár érem száz téli táj, hóba bújt vidékek. Egy nap hegyre szaladok, másnap földbe érek. Futok, futok, hóvirágnő. Lábam nyomába fehér színú csillagok bámulnak utánom. De csak tovább szaladok, amíg majd az ágakon a rügyek, jó napot kívánok. Szép jó napot, kicsi ősz, lyukoljott el erre, épp most lépett a tavasz az első füvekre. Akárhova futok én, ha őszbe, ha télbe, akkor is csak a tavasz, csak a nyár elébe. Zeg Zoltán, hóvirág, jó, hogy látlak, hóvirág. Megkérdezem tőled, mi hírt hoztál, mit üzensz erdőnek, mezőnek. Szedd a szányat szaporán, vidd a hírt, madárka. Útra kelt már tavasz, itt lesz nem sokára. Nézzőj Ágnes titokbogát, a szanám is kenelembe fogadok, hogy nem mondod meg, mit tartok a tennelembe. Csiklandós kis bogár, barna, hat lába, seplős, szarva. Nincs pülös pöttyös kabátja, hanem a fénet nem balátja. Amikor az este jön, ő akkor bújik inkább elő, és ilyenkor fencikázik, napközben csak lustul mászik. Nos tehát, szabad a gazda, ne félj, nem teszem a hajadba, lak szépen a tenyeled, vagy lak bele egy levelet. És azon majd, miféle lány, nohát, sikít, elszalad, csak azért, mert meglátott egy icili-picili csele-bele bogarat. Szeretném kérni még a türelmeteket, kedves gyerekek, kedves szülők, pedagógusok, hozzátartozók, apukák. Nagyon örülök, hogy édesapák is itt vannak a köreinkben, mert azt gondolom, hogy ti, kedves gyerekek, ma a szívünkbe, a lelkünkbe nagyon sok örömet, boldogságot loptatok bele. Csodálatosak vagytok, mese szépen alkalomhoz illően öltöztetek. Tényleg igazi kis hölgyek, igazi kis úriemberek lettetek, és azok a versek, amikkel készültetek, azok itt maradnak a szívünkben. Én a mai napról nagyon sok örömet, nagyon sok szépséget, a ti gyönyörű képességeiteknek a kincseit fogom elvinni haza. Kaptam tőletek útravalót, ajándékot, de azt gondolom mindannyian, akik itt vagyunk. És nem csak tapssal jutalmaztunk benneteket, hanem ígérem, hogy gyönyörű ajándékok is várnak rátok. De még mielőtt mindannyian tárgyutalomban is részesülnétek, hagyd mondjam el, hogy nagyon-nagyon érzem azt, és látom, hogy óvodások vagytok, a versek, óvodás versek a többsége, de megleptetek újszerű és igen komoly versekkel is bennünket. Voltak rövidebbek, voltak hosszabbak, de igazi kis előadó művészeket láttunk köztetek. Szülőknek azt szeretném mondani, hogy a tehetségígéret már picikorban és óvodáskorban már leginkább meglátszik. Legyenek büszkék a gyermekeikre, ezekre a képességekre, teljesítményekre, és szívből adták. És igazából nem is izgultatok, lehet, hogy én most még sokkal jobban izgulok, hogy elmondjam nektek ezeket a nagyon szép szavakat.
Kívánok mindenkinek az életébe további sok örömet, a gyermekeknek a szépségében, a tehetségében gyönyörködjenek, és tényleg minden boldogság érintse meg a családokat, úgy, ahogy mint a mai napon mindannyiunkat. És most következik az, amikor ténylegesen a tapsok után a gyönyörű ajándékokat is kiosztjuk nektek, és mindenki fog belőle kapni. Mindenkinek készültünk, mert mindenki nagyon-nagyon ügyes volt. Egy nagy tapsot még megérdemel. És a tanulás.
Tényleg éveigyelek annyira hosszú versen is készült, hogy hát nem tudom, hogy a